A Bridge egy olyan program, amely 5 elemet ötvöz magába. Fejleszt, tudást megoszt, közösséget épít, networköt biztosít és mentorál. Én azt gondolom, hogy egy kamara, mint üzleti támogató szervezet, ezekkel az eszközökkel tudja leginkább támogatni a vállalkozásoknak a fejlődését, és a Bridge to Benefits mesterkurzus ezek mentén működik 6 éve. A Bridge-ben már egy félig kész projektötlettel jöttünk, tovább tudtuk fejleszteni, nagyon sok csapattaggal, tehát akik más vállalkozásoktól jöttek, teljesen más területről, nagyon sok tapasztalatot, ötletet tudtunk tőlük is meríteni, meg olyan tudást kaptunk a mentoroktól, ami segít abban, hogy az elkövetkező időben ezt a kicsit kezdetleges ötletet tökére fejlesszük, és tényleg olyan társadalmi hatást, olyan értéket tudjunk mögé állítani, ami valóban hatást ér el. Nagyon értékes előadásokat hallgattunk, a kapcsolódások, ez a közösség, nagyon nagy táskával, hátizsákkal indulunk haza. Rájöttünk, hogy nem csak szándék fontos, hanem fókusz, és abban nagyon-nagyon segítettek az előadások, meg a mentorok is. Azt kell, hogy mondjam, hogy az idei 13 cég az eddig legsokszínűbb résztvevői kört takarta, ahol mind a környezeti, mind a társadalmi hatás, mind pedig az üzleti életképesség szempontjából kiemelkedő cégekkel dolgozhattunk együtt. Azt a tudást és azt a nézőpontot hozta be az életünkbe, hogy mindaz, amit mi a fenntarthatóságért teszünk, arra nyugodtan lehetünk büszkék, nyugodtan vállalhatjuk, hogy ezt mi csináljuk, és azt is nyugodtan vállalhatjuk, hogy ezt nem feltétlenül jótékonysági szempontok alapján tesszük kizárólag, hanem azért, hogy a vállalkozásunk fejlődjön. Igazi értékteremtő vállalkozásokat ismertünk meg az idei évadban. Nagyon tudatosak, elképesztő hozzáállással rendelkező vállalkozások voltak. Ezek az üzleti szereplők úgy tudják állítani most már a saját tevékenységeik váltóit, a saját gazdasági működésüket, hogy ez valóban fenntartható és hatásteremtő legyen. Bridge to Benefits megerősített bennünket abban, hogy az út, amin járunk, az igazán jó. A kurzus során a mentorok, illetve az előadók olyan szemléletet adtak át, amivel a fenntarthatóságnak egy új szemléletét megláthattuk mi is, illetve amit tovább tudunk vinni a mindennapokba. Nagyon divers az a versenyzői réteg, akik idejöttek. Ezen kívül pedig fantasztikusnak tartom, hogy az ország különböző régióikból jöttek. Mindegyikben közös az, hogy integrálják az üzleti modelljükbe a fenntarthatósági szemléletet. Én azt gondolom, hogy azért csodálatos ez, mert a fenntarthatóságnak, ennek az impact szemléletnek ez egy hosszú spektrum, és sokféle módon lehet elhelyezni a cégeket, attól függ, hogy for profit, vagy inkább a non-profit oldalra dőlnek. A skálán bármelyik pontján láttunk cégeket, és ettől csodálatos, mert azt gondolom, hogy ez az, ami egy jövőt épít nekünk. Bridge által azt próbáltuk egy kicsit mederbe terelni, hogy ebből hogy tudunk üzletileg is egy picit kamatoztatni. Az egyik szlogenünk, hogy szívügyünk az elektronika, de most már így a szívügyünk az életmentés is lett. Szeretnénk elérni, hogy Magyarországon minél több munkavállalónál legyen ugyanolyan fontos ez az oktatás, mint a munkavédelem vagy a tűzvédelem. Alapvetően social impact érintettséggel indultam el több mint 5 éve a Bridge to Benefitben, ami azt kell, hogy mondjam, hogy évről évre többet tudott adni, és csak így tovább, mert reméljük, hogy a 180-ból lesz 1800, legyen ez a cél, és ezt közösen el fogjuk tudni érni.